Miközben iskolánk történetének részleteit vizsgáljuk, feltesszük a kérdést, honnan erednek a Pápai Református Kollégium közismert jelképei. Ebben a leckében erre keressük a választ. A kollégium régen a református szóhasználat szerint összetett oktatási és kulturális intézmény volt, amely alap-, közép- és felsőfokú oktatásnak egyaránt teret biztosított. A kollégiumhoz számos intézmény tartozott a rákosi korszak derekáig. A gimnázium, a teológia, a jogakadémia, a diákotthon, amelyet internátusnak neveztek. Továbbá a leánypolgári, a kereskedelmi középiskola, a tanítónőképző, a nyomda és a könyvtár. Napjainkban mi, reformátusok a kollégium szóval ugyanúgy a komplex oktatási és kulturális intézményeinket nevezzük meg, csak manapság ezt mindig el kell magyarázni, mert a szó közismert jelentése a diákotthon. Jelenleg a Pápai Református Kollégiumot szorosan vett jogi értelemben a gimnázium, a művészeti szakgimnázium és a diákotthon alkotja. Tágabb értelemben, mint a dunántúli református egyházkerület fenntartásában lévő intézmények, a hagyomány által is kapcsolódó egymáshoz, a kollégium fogalmához tartozó a teológia, a Tánclánc alapfokú művészeti iskola és a dunántúli református egyházkerület tudományos gyűjteményei, amelynek intézményei a Pannonia Reformata Múzeum, a levéltár és a könyvtár. Legismertebb jelképünk az Istennek, hazának, tudománynak felirat, amelyet Jókai Mór ajánlott iskolánk rendeltetésének kifejezésére, s a jelenlegi 1895-ben átadott épületünk főhomlokzatán olvasható. Írásos bizonyítékát ennek a hagyományunknak nem lejjük. A kollégium által évszázadok óta képviselt szellemiséget fejezi ki elmondatunk. Másik elmondatunk a Szabadon tenyészik iskolánk 1843-ban készült új pecsétnyomóján szerepel először, azonban eredetét pontosan nem ismerjük. Korábbi elmondata iskolánknak a pro bono publico volt, vagyis a közjóért, amely jellegzetes felvilágosodáskori gondolkodást őriz. Ezt a feliratot a kollégium 1819-es pecsétnyomójában is megtaláljuk, illetve az adászteveli számüzetésből való visszatérés után ezt a feliratot az 1793-ban felépített új épület, a mai Ókollégium második emeletének mennyezetén is elhelyezték. A kollégium újraalapítójaként tisztelt Mándi Márton Istvánnak annyira kedvelt jelmondata volt, hogy több tankönyvének a címképén is olvasható: a közjóra világol. Iskolánk ikonikus jelképe az eperfa, amelynek két eredet történetét ismerjük. A szájhagyomány az adászteveli számüzetéshez köti, eszerint 1752 után, amikor Mária Terézia ellenreformációs politikája idején a református kollégiumnak el kellett hagyni a pápát, a közeli adásztevelen egy terebélyes eperfa árnyékában kezdték meg munkájukat a tanárok, diákok. Erről a történetről írásos forrást nem találunk. Ezzel szemben a kollégium a legkorábbi ismert pecsétje, melynek nyomóját 1726-ban vésték, már tartalmazza az eperfa motívumot, tehát tényszerűen cáfolja az előbbi legendát. Írásos bizonyítékkal is rendelkezünk. Őri János, a Pápai Református Egyházközség 1784 és 1807 közötti főgondnoka kéziratában röviden összefoglalta a kollégium történetét is. Ebben olvashatjuk, hogy a mai Ruszekköz és Teleki László utca sarkán lévő telken épült iskola udvarán állhatott a pecsétnyomókba is felvett eperfa. Fontos számunkra a diákharang is, amelyről sokáig azt gondolták, iskolánk 1531-es alapításának tárgyi bizonyítéka, mert felirata, Scholae Reformati Papensis 1531, ezt sugallja. Bebizonyosodott, hogy a 18. században készült, s van egy ikertestvére is. Ballagáskor használjuk a végzős diákok búcsúztatására, felidézve annak a mártíromságot szenvedett kisdiáknak az emlékét, akit 1660 körül az ellenreformációs protestáns üldözés idején egy Eszterházy zsoldos lelökött a kálvinista templom tornyából. Kiemelt jelentőségű jelképünk az 1531-es évszám. 1531-ben a Sárospataki Református Kollégiummal egy évben, 7 évvel a Debreceni Kollégium alapítása előtt létrejött a Dunántúl első reformációt szolgáló iskolája. Erre két erős bizonyíték maradt fenn. Az első iskolamester, Gizdavit Péter Nádasdy Tamáshoz 1535-ben írt levelét így fejezte be: Ludi magister et capellanus sed non papisticus,
azaz iskolamester és káplán, de nem pápista. A másik bizonyíték iskolánk 1585-ben keletkezett első törvénykönyve, latin címén Legis Illustris Scholae Papensis, amelyben rögzítették, hogy eleink 54 éven át csak nem minden írott törvény nélkül voltak. 1585-ből kivonva 54-et, 1531-et kapunk. Összefoglalva tehát a pápai református kollégium jelképei: a kollégium elnevezés Jerigénk, Istennek, hazának, tudománynak és szabadon tenyészik, az eperfa, a diákharang és intézményünk alapításának éve 1531. Nos, mennyire figyeltél? Válaszolj az elhangzó kérdésekre. Melyik jelmondatot kapta iskolánk Jókai Mórtól? A válasz: Istennek, hazának, tudománynak. Mikor és milyen céllal szólal meg napjainkban a diákharang? A válasz: ballagáskor a végzős diákokat búcsúztatja. Melyik régi intézményünk nem tagja manapság a tágabb értelemben vett kollégiumnak? Válassza lehetőségek közül. Könyvtár, teológia, a nyomda, vagy az internátus. A helyes válasz a nyomda. Mit tekintünk iskolánk alapítási évszámának? 1531-et. Ügyes voltál, csak így tovább.